hajnal 3-kor csörög a telefon, fél szemmel kelek. Indul a robot kint, még néma a város. Sötét az ég, de menni kell tovább, nincs alig pihenés. Kávé keserű, mint az élet néha. Munkás ruha vár a székre ledobva. Célos a tempó, hosszú a nap, de a családom miatt nem adom fel magam. 12 óra meló, aztán még nincs vége. Otthon vár a második műszak estére. Udvarszerelés, olajos kéz, közben a kisfiam mellettem lép. Fáradt a testem, de hajt a szív. Minden nap új harc, minden perc szív. Nem a pénzért, nem a hírnévért, hanem azokért, akik hazavárnak még. Dobban a basszus, zakatol a szív. Minden nap ugyanaz, mégis visszahit. A kislányom mosolya, fény az ében. A feleségem tart életben, csendben. Hajnal 3-kor csörög a telefon, de tudom, miért harcolok minden napon. Nem luxus az élet, csak szeretet van, de nekem ez többet ér minden aranynál. A talajszak hideg hajnal, még ég is megyek újra, újra. Basszus dübörög bennem, családom az erő. Minden nap estére elfárad a lelkem, s néha, de a kisfiam szalad, hogy apa, gyere már. Apró keze olajos segít nekem, olyankor érzem, hogy jó úton megyek. 7 hónapos kislány ragyog, mint a csillag, egy mosolya úten könnyebb lesz a pillanat. Feleségem csendben áttől eleste, ő tart össze, mikor szétesne minden. Sokan csak néznek, hogy bírom ezt végig, de a családod erőt reggelig. Kemény az élet, nincs mese, nincs álom, de együtt minden vihart kibírunk a világon. Dobban a basszus, zakatol a szív. Minden nap ugyanaz, mégis visszahit. Hajnal 3-kor újra indul minden, de a szeretet erősebb bennem. Nem vagyok hős, csak egy dolgozó ember, aki a családjáért mindenen átmegy egyszer. Fáradt szemekkel, de tiszta lélekkel harcolok értük minden reggellel.